Magad. Meg kell nézni, hogy működik. Нет, стало Сатоуси натягнут, отстрелить. Искушайте си тут пузра. Lépj előrébb. Ó! Buffalo Bill. No, próbálsz. Dôležité je fajn to, aby ste ten kohútik natiahli. Fontos az, hogy teljesen végéig húzni. Nespraviť steklo. Mert ha ezt csinálsz, akkor nem fog lőni. Nem fog elsülni. Teljesen végig kell. Nem volt jó. Végig húztad? Nem tudja megnyomni. Áno, bolo dobre. Jaj, milyen gyors. Viem, či to strelí, keď nie je tak... Olyan rohagy gyors, hogy még a Windows. Nagyon lassan. 98? Szerintem inkább Zrazu zopakujte. Zopakuj ešte raz, prosím ťa, že Jó, Zsolti, majd a sípszóra, ne a startra. Sípszóra. Vagy a sípjára. Start. Ó, ez egy másodpercen belül. Rekordtába. Mennyi lett? 0,77. 0,77. Az sok, nem? Hol?